Azt meg ez óriási. Ott ugrott a másik. De azt kamerázza, ne apád a vizet. A halat. Nagyíts rá. Megfogod, és úgy, és keresd meg, várjál. Ne úgy. Kicsit el, így, össze, és akkor a vizet följebb, várjál. Várjál, mindjárt megnézem, hol van, várjál. Ott van, így csak. Ott van. Látod? Ott van. Úgy tartsad, úgy már fel fog jönni. Hát, szerintem a másik vaskosabb volt. Várjál. Apa terelje ide, nem nekünk kell menni. Sokat felvert. Ennek már annyi meg van pipáztatva. Megvan. Tíri. Broszt. Ez nehezebb. Várjál, hogy